Sziasztok, ez itt a Hello Prága, Csehországba utazók YouTube csatornája, érdekességek, látnivalók, hasznos információk, amelyek nincsenek benne az útikönyvekben. A mai videóban a Břevnovi kolostort mutatom be nektek, amely Prága legrégebbi kolostora. 993-ban alapította Szent Adalbert. És ez nem csak egy kolostor, hanem egy sörfőzde is. Nagyobb csoportokkal gyakran járunk Velki Popovicébe, a Kozel sörgyárba, vagy Pilzenbe, a Pilzen Urquell sörgyárba, vagy Karlovy Vary felé megállunk a Krušovice sörgyárba, de ez kisebb csapatokkal nem megoldható. Velük ide szoktunk jönni a kolostori sörfőzdébe. Most ebből kaptok egy kis ízelítőt. Tartsatok velem! A Břevnovi kolostor kapuján belépve egy igazán különleges világba érkezünk. Egy olyan helyre, amelyet szerencsére még alig fedezett fel a tömegturizmus. Így a zsúfolt belváros nyüzsgésével szemben itt teljes nyugalom vár mindenkit. A kertudvarban található a Brusnice patak forrása. A hagyomány szerint itt találkozott Szent Adalbert püspök és második Boleszláv cseh fejedelem, amikor is elhatározták, hogy ezen a helyen egy kolostort alapítanak. A kert minden látogató számára nyitva áll, azonban ha előre jelezzük a látogatási szándékunkat, részt vehetünk egy belső kolostori túrán is. Ennek során megcsodálhatjuk a gazdagon díszített Szent Margit templomot, a Szent Ereklyéit őrző díszes oltárt, valamint a templom monumentális festményeit is. Ezután magába a kolostorba is beléphetünk. Az egyik legszebb rész a terészterem, egy magyar vonatkozású freskóval, amin Szent István és felesége Gizella látható. A falat egy hatalmas Mária Terézia portré is díszíti, ez már inkább a Habsburg időszak közös történelmi múltjára emlékeztet. A folyosók is különleges hangulatot árasztanak, de térjünk is át a sörfőzdére, ahová ez a helyi szerzetes is siet. Lehet, hogy szomjas? Nem tudom, de én már nagyon. A Břevnovi kolostor több mint 1000 éves sörfőzési hagyományát éleszti újjá ez a modern sörfőzde, amelyet 2011-ben alakítottak ki. Az általunk szervezett sörfőző látogatások elején egy körülbelül 10 perces magyar nyelvű videót tekinthettek meg, miközben sörkóstolót is kaptok. A kisfilm izgalmas bepillantást enged a sörfőzde mindennapi életébe. Bemutatja a sörkészítéshez szükséges alapanyagokat, valamint a sörfőzés legfontosabb lépéseit. Az árpamalát a darálásától kezdve a cefrézésen és a szűrésen át egészen a komló hozzáadásáig és az erjesztésig. Megtudhatjátok, hogyan keletkezik a gondosan válogatott alapanyagokból egy karakteres, zamatos sör. Azt is, hogy milyen szerepet játszik a hőmérséklet, az időzítés és a sörfőzőmesterek tapasztalata a végeredményben. Igazából megtudhatjátok, sört főzni nem olyan nehéz, viszont jó sört főzni annál inkább. Ezután pedig tolmácsoljuk a kérdéseiteket a sörfőzőmester felé, aki szívesen válaszol minden sörfőzéssel kapcsolatos kérdésre, hiszen számára ez nem csupán munka vagy szakma, hanem valódi szenvedély, az élete része. És miután mindenki elfogyasztotta a saját sörét, irány a múzeumi részleg, ahol további érdekességek várnak rátok.
sörmúzeum alatti pincében egy különleges sörgyűjteményt is meg lehet tekinteni, amelynek egyik égköve a világ egyik legdrágább söre. Ebből mindössze néhány palack készült. Az emeleten sörösporrak és korsók gazdag kollekciója várja a látogatókat, más sörfőzéshez kapcsolódó tárgyakkal együtt. Az egyik ilyen az úgynevezett sörtesztelőpad. Régen ide öntötték ki a mintát a főzetből, és ha az nem habzott vagy nem ragadt megfelelően, akkor az adott sört nem engedték forgalomba hozni. A modern részben már a jelenleg készülő söröket találjuk. Itt zajlik a palackozás is. Üvegbe, hordóba, vagy akár dobozba. A főzde éves kapacitása 6000 hektoliter. Évente nagyjából 20 féle sört készítenek itt. Ezek közül 6 állandóan szerepel a kínálatban. A klasszikus cseh láger mellett nemzetközi sörtípusokat, ale, IPA, illetve porter söröket is találunk. Akadnak olyan különleges sörök is, amelyeket hosszabb ideig érlelnek, esetenként fahordóban. Tehát ez volt a Bževnovi kolostor mára, remélem tetszett ez a videó is nektek, ne felejtsetek el lájkolni, illetve feliratkozni a csatornára, ha ezt még nem tettétek meg. Amennyiben magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek Prágában, Csehországban, a lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj!